Én 1931. július 20-on születtem Ipolykérbe, Kiskérbe. Igen. Tessék mondani. Hát ez meg úgy kezdődött az ének, hogy valamikor ugye nem voltak tévék, meg minden, akkor összejártunk a faluba, hozakó, hol egyik, hol másikó, mentünk esténként, és akkor nagyon szerettem az énekeket, és ottan daloltunk, énekeltünk. Én nagyon meg tudtam figyelni, hogy ki mit énekel, meg minden is megtanultam, meg nagyon sok éneket édesanyomtól tanultam, meg édesapomtól, a szüleimtől. Szerettem. Aztán aztán úgy került a sor, hogy én férhöz mentem, de tanyóra. Akkor visszakerültünk, itt építettünk Kiskérben, Ipolykérbe, és akkor jött az egy verseny, hogy versenyezni lehet, akkor a testvéremmel összefogtunk, és akkor mink is elindítottuk a versenyt, a csoportot. Asszonykórus volt, Menyecske kórus volt a neve neki. Ez mikor hát volt körülbelül? Ez 1973-ban. 73-ban. Igen, igen. Ez a csemadok rendezésében. Igen, igen, igen. Igen. Hát ez volt, és akkor jártam mindig szólóénekesként. Jártam én is mindenütt szólót. Az énekkarral is és külön is énekelt. Énekkarral is és külön is énekeltem, igen. Hány helyen fordultak meg ez Jaj, alatt az idő nagyon, alatt? Nagyon-nagyon sok helyen. Azt el sem tudom ma mondani. Mindenüve hívtak. Például aztán voltunk Magyarba is, Terénbe, a nemzetközi napon. Akkor meghívtak Mihor Gölgőre is, a falu ünnepségére. Meg ott itt is, meg Balassagyarmaton is voltunk a múzeum megnyitására. Ott is énekeltünk, félléptünk. Meg ott itten Szlovók jobb is nagyon sok helyen. Ezen kívül ilyen minősítő versenyeken is részt vettek, ami a csemadok keretében ment. Igen, igen, igen. Milyen címeket sikerült elérni? Hát mindig elértünk, mindig tovább juttunk, de bejuttunk a országos döntőbe is. Tehát Pozsonyba is eljutottak. Pozsonyba is, meg Lévon volt a országos döntő, ahova bejuttunk a elsőként a csoport. Meg én is a szólóval. Igen. Kizöldült az ipolykéri erdő, mert meglőtték benne a kerülőt. Agyon lőtték, széthúztak a vadak, kéneklik az égi madarak. Felesége kiki albujában, kiki a kis kert kapujában. Onnan nézi, merre jön az ura, de az ura nem jön haza soha. Búsan nyerít a kerülő lova, mert nem tudja, hol van a gazdája. Tölgyfa alatt fekszik egy nagy völgybe, él és golyó a szívébe lő. Hát én tanyóra mentem férjhez, mert a férjemnek ott volt birtok, ők Gyetvorról jöttek ide, a szülei itt vásároltak meg birtokot, és akkor úgyhogy ők a tanyóról, mint legények is a bótjaival bejártak a faluba, meg minden, és akkor így jöttem össze én is a férjemmel, és kimentem a tanyóra, mert hát ott volt a birtok, és akkor úgy, hogy ma ők akkor a testvérek közt is szét voltak osztozkodva,
és akkor nekünk is voltak alatok, sok alat volt, minden félidő, juhok is, szarvasmárhók is, lovak is, minden gazdolkodtunk, magunk gazdolkodtunk. És akkor jártam legeltetni, mivel szerettem nagyon az énekeket, hogy én bizony mindig énekölgettem a hatorba is, még ha kapoltam is, vagy valami, már nagyon szerettem énekölni. Juhász legény kint a mezőn, forraljaz. Utána egy barna kislány sírdogál. Gyere kislány, tévítsd el a nyájamat. Megszolgálom minden fáradtságodat. Nem megyek, mert még lát az édesanyám. Azt gondolja, juhász legény a babám. Rég megmondta, ne higgyek a legénynek. Két színe van, mint a nyarfa levélnek. Meguntam már ezt az urat szolgálni, de még jobban udvarába bejárni. Inkább ülnék kis angyalom ölében, kacsingatnak két ragyogó szemében. Inkább ülnék kis angyalom ölébe, kacsingatnak két ragyogó szemébe. Valamikor azelőtt, mikor én is még lavonyultam, hát ugye akkor nem voltak tévék, mert minden, akkor aztán az volt a szokásunk itt a falubai, hogy vasárnap délután összejöttünk, a lavonyok mind összegyülekeztünk, és akkor a faluba sétolva, karéba énekeltünk, végigmentünk a falun, mindig megfordultunk a falu végén, vissza, megint oda, megint vissza, a népek még kiültek, Lúcóra, meg Sonspartra, meg hova, elég voltok ma, hogy vasárnap legyen, hogy minket hallhassanak énekelni, ahogy gyorkoltunk végig a faluba. Ipoly kérnek falujában, végig mennek a lányok. A legények mind a kapuba járnak. Onnan nézik, lesegetik, melyik lánya csinosabb. Ipoly kérnek falujában, melyik lanta karosabb. Nézd csak, fajtas az a szégső, kék szallag a hajóba. Fogadom, hogy még estére el is megyek hozzája. El is mentem szombat este, beszóltam az ablakon. Ébren vagy-e, barna kislány, vagy ma régen alúszol? Ha ébren vagy, barna kislány, csak egy szóra gyere ki. Kész az arva, gyenge szívem, te érted megrepedni. Ha ébren vagy, barna kislány, csak egy szóra gyere ki. Kész az arva, gyenge szívem, te érted megrepedni. Ezt a balladot meg, amit majd most fogok elénekölni, ezt meg ahogyan mondtam, hogy összejártunk esténként énekölni, én ezt egy nagyon idős nénitől tanultam meg. Mert ez egy nagyon régi népdal, mert ő is egy nagyon idős nénitől tanulta. Úgyhogy ez olyan körülbelül olyan 400 éves ballada lehet, amit én megtanultam tőle.
Már a többiek úgy nem is nagyon vették figyelembe se. Én mondtam neki, hogy még egyszer énekölj el, és el is énekölte, és én azt megtanultam, és mai napig is nem felejtettem el ezt éneket. Udvaromba egy diófa, annak a töve nagy, kinőtt rajta két agacska, az is igen nagy. Az egy agan juhasz legény, szépen furajzsáz, a másikon barna kislány mérget iszogál. Megmondtam ma barna kislány, mérget ne igyál, mégis iszok János bácsi, mérget eleget. Azért iszok János bácsi, mérget eleget. 13 esztendeje, hogy szeredget kend. Rozmaringos udvaromot letáposta kend. Fehér marvány küszöbömöt besározta kend. Gyertyászáló karszékemet összetörteken, diófaszín asztalomot bebarosztaken. Fehér hímzett abroszomot kiégetteken, körös lingelt vankusomot összegyűrteken. Körös lingelt vankusomat összegyűrteken, a fehér vászom pendelemet felhajtottaken, avval az illanságomat tönkre tetteken, hagyjakend. Ezt a balladot, amit most elénekültem, ezt meg Pozsombó Ók Tibor eljárt így meghallgatni a csoportokat, ahogy énekeltünk, a versenyben jártunk, és akkor ő néki ezt a balladot elénekültem. Hát ez nagyon megtetszett néki, azt mondta, hogy még ezt soha nem hallotta sehol se, és akkor el kellett neki énekelnöm háromszor is, és aztán mondta, hogy ezzel kell nekem szólóénekesként menni versenybe, mert ez egy nagyon régi ballada lehet. Akkor ő aztán kezdte kutatni, keresni, hogy nincsen-e valahol valami változata is neki, de bizony nem tanulta sehol semmiféle változatot, és akkor annyit megtudott, hogy ez körülbelül olyan 400 éves ballada. És nagyon tetszett néki, és akkor én ezzel bejuttam a döntőbe is, és akkor megkaptam a Csemadok Kiváló Népművészet címet. Hát úgy, hogy akkor 25 évig működött a csoport, és akkor úgy, hogy a énekcsoport is, meg akkor a folklórcsoport is, a bejáratos, meg a gólyatonc, meg a szentcsalód, meg a karolcsonyi vacsora. A karolcsonyi vacsoróval is eljuttunk a döntőbe, Pozsomba. Este van, már 9-et üt az óra. Nézd meg, baba, kidalol a faluba. Én dalolok, mert nem tudok elaludni, fáj a szívem, a szerelem gyötöri. Kopogtatnak a muskatlis ablakon. Nyiss el ajtót, édes kedves galambon. Nem nyithatok,
Mert anyámnál van a kulcsom, de ha szeret, hajolj be az ablakon. Nem nyithatok, mert anyámnál van a kulcsom, de ha szeret, hajolj be az ablakon. Sejj tiszta búza, sejj tiszta búza, bújra hajt, jaja fejét. Sejj poros galamb, sejj poros galamb, minden hordja a szemét. Poros galamb, ne hord el a búza kalosszat. Sejj, mi bősüt a, sejj, mi bősüt a kis angyalom bogacsot. Sejj, sarkom van a, sejj, sarkom van az özvegy asszony kocsmaja. Sejj, legényeknek, sejj, legényeknek van az oda csinálva. Legényeknek, meg a híres büszke lányoknak. Sejj, meg annak a, sejj, meg annak a szomorú regutaknak. Legényeknek, meg a híres büszke lányoknak, sejj meg annak a, sejj meg annak a szomorú regutaknak. A szeretőm udvarában van egy fa, három alma, piros alma van rajta. Kettő édes, a harmadik, jaj, de nagyon keserű. Kedves rózsám, ha meglát is kikerül. Kedves rózsám, ha meguntal szeretni. Szabadnék egy más szeretőt keresni. Adjon az ég szebbet, jobbat, csinosabbat nálamnál. Nékem pedig csak olyant, mint te voltál. Adjon az ég szebbet, jobbat, csinosabbat nálamnál. Nékem pedig csak olyant, mint te voltál. Ha lemegyek én a rétre kaszolni, sűrű a fű, nem tudok rendet vágni. Sűrű a fű, attól a sok sárga virágtól. Kis angyalom, hogy vagyunk el egymástól. Ha lemegyek én a rétre gyűjteni, leülök a rend végére búsulni. Búsulok, mert elhagyott a régi szeretőm. Jaj, de sokat megöleltem az előtt. Búsulok, mert elhagyott a régi szerető. Jaj, de sokat megöleltem az előtt.